Üdvözlöm Önöket! Makai Iván vagyok, előadó művész és légtornász a cirkusz világából. Pályafutásom során a világ számos országának a cirkuszában dolgoztam, mint artista. Egy pár fesztiválon is részt vettem. 5 éve teljes cirkuszi előadásokat rendezek. Ezekben a fénytechnikát, a forgatókönyvet és a koreográfiát is én készítem. Szerepeltem egy-két tévéműsorban, főzőműsorokban és külföldi tévés tehetségkutató műsorokban is. Van egy kis tapasztalatom reklámfotózásokban is. Olaszországban egy nagy cipőket forgalmazó cégnek voltam a reklám arca. Beszélek magyarul, angolul és olaszul. Szabadidőmet leginkább a kutyáim és a technika fejlődésének a követése tölti ki, ezen belül is a videó, filmek vágása. Céljaim, hogy továbbra is a szórakoztatóiparban kreatív alkotóként vagy szereplőként, legyen ez média, legyen ez élőadás, ezt folytathassam. Köszönöm a figyelmüket, szép napot kívánok!